Na, hello mindenki! Ugye a Wargaming még decemberben közzétette a videóját arról, hogy tulajdonképpen mit tartogat számunkra 2023, és mondták, hogy valamikor februárban majd elmondják, hogy tulajdonképpen mi is az. Szóval amondó vagyok, hogy akkor lessük meg, hogy mi a terve a Wargamingnek. Ez egy roadmap, szóval tulajdonképpen bemutatják, hogy mi várható. Kíváncsian várom, hogy mit gondol erről a Wargaming. Nézzük. Hello dear tankers, my name is Michael. I'm the publishing director for World of Tanks in Europe and for North America. Today I would like to introduce you to a new video series the team has been working on. The goal of the series is to bring you guys as close to the World of Tanks development and the beat. Szóval innentől akkor kapunk egy olyan sorozatot, ami tényleg kell lesz szerintem, mert így látni fogjuk, hogy az a rengeteg zseton, amit elköltünk Lyonra, aukcióra, meg egyebekre, tulajdonképpen hova megy? Meg ugye a Wargaming ezzel a pénzzel mit csinál, azon kívül, hogy elmennek Hawaii-ra, meg Malajziába. Csináljuk, nézzük. That we have planned for 2023 as possible. We are working on a lot of new features that are coming to the game this year. New tank lines, new game modes, and improvements of game mechanics. It's really exciting, and I would love you guys to have a look on what we have prepared for you right now. We are excited to announce the arrival of Japanese tank destroyers, a line we've been developing and balancing for quite a while. Researchable from the Tier 4 Chi. Mondjuk Japán TD kapcsán azt hozzá kell tenni, hogy Japán TD-ket szerintem így unblock senki nem várja. Tehát most nem tudom, tudtok-e nekem mondani egy olyan játékost a voton belül, aki azt mondja, hogy ő ezeket az új japán dögöket elképesztően várja. Szerintem ilyen játékos konkrétan nincs a világon. This line of tanks has been awaited by players quite some time. These tank destroyers will feature thick frontal armor and big guns, more commonly seen on the high seas. It will definitely not be the sneakiest or most subtle of tanks on the... Borec hazudik, nincs olyan ember világon, aki ezeket várná. Amúgy nézegettem már így a paramétereiket ezeknek az új japán TD-knek. Valóban nem rossz a páncélzat, viszont oldalról valami elképesztően papírnak számítanak. Például ott van a TR10-es, szemből van valami 300 vagy 400 mm vastag páncélzat. Ez rendben van, és szemben ütik be maximum hírlövedékkel vagy ilyesmi. De az oldal páncélzata az 30 mm, ami azt jelenti, hogy szemben egy királytigris, vagy nem tudom, egy T-32 vagy IS-3, és már alpölőszerrel az oldalpáncélzatát ugye beüti. Battlefield, instead making their presence known with their dangerous AP and HE shells, both having high alpha damage. In terms of playstyle, these tanks will be similar to the non-turreted German tank destroyer line, with variations depending on the tier. If you're the type of player who likes big guns and you cannot lie, then this line will be for you. Let's get started with details. Say hello to the Ho-Ni 3 at Tier 5, which can carry a 75mm cannon and has decent armor. And at Tier 6, the Type 95... Amúgy, ha lehetek őszinte, még az ilyen Tier 5-ös tankokban valamilyen szinten látok fantáziát. Szóval még ezekben nagyon lassú, ugye kisebb térű csatákban, ahol nincsenek OP tankok, talán ezek tudnak működni, mondjuk egy Tigerrel szemben például. 5 G-Row, based on the Type 95 Rogo chassis and can equip either a 75mm or 105mm cannon. The Tier 7 Chi-To SP is like many tank destroyers of the period, based on turning the hull of a heavy or medium and adding a lot of armor and a big gun. At Tier 8, és ez a hatalmas kupola Wargaming, ami már így első ránézésre kiszűr az ember szemét. Az nem zavar benneteket. This will be a heavy tank destroyer carrying... Ezt értem, de ott egy kupola, mindenki el fog lőni rajta, illetve itt van ez a lemez, itt majd penetrálnak, itt penetrálnak. Ennek mi az értelme? Either a 105 or 120mm cannon. Your opponent will question whether they feel lucky before peeking in its presence. Following this, at Tier 9, we have the Ho-Ri 1.
Based on the hull of the Type 5, it has good armor and is Szóval megkapja a Type 5 páncélzatát, ami azt jelenti, hogy ezen a ponton mindenki beüti alaplövedékkel, szintén már 9-es tierben, aki pedig ezt nem ismeri, az még mindig tölthet esetleg, nem is tudom, mondjuk érted, prémlövedéket, és akkor ő meg beüti, nem tudom, akár itt a felső lemezen, szerintem ugye ez is gyenge pont lesz. Nem tudom, én annyira amúgy nem látom az értelmét annak, hogy erre így rámennek. 127 or 149 mm cannon. Finally, at tier 10, there is the Ho-Ri 3, looking and playing very similar to the Na, erről beszéltem, ennek van 30 mm vastag páncélzata, mint az oldalán, szemben jön bármilyen nagyobb kaliberre rendelkező tank és overmatcheli. Panzer E100, only with a 149 mm cannon. Before the release of the tech tree, you can expect to see the arrival of a Tier 8 premium called the Type 5 Ka-Ri. Amúgy, szóval mi a különbség a Tech 3 Tier 8-as, illetve a Premium Tier 8-as között? Na várjatok! Ugye ez a Tier 8-as Hori 2, hatalmas kupola, heavy tank destroyer. Nincsen döntött páncéllemez sehol, ez pedig már ugye a Premium verzió, You can expect to see mindenhol döntött, a felső lemezén nehéz penetrálni, the szóval arrival ennyit of a Tier erről. 8 premium called the Type 5 Ka-Ri. Nyilván nem lesz ez sem egy OPTD, csak azt akarom kiemelni, hogy a Tech 3 TD az megint egy hulladék lesz ehhez képest, mert azt majd a kupolán ellövik, ugye a függőleges páncéllemezeken ellövik, meg itt van ez a TD, ami brutálisan jól néz ki, meg hatékonynak tűnik. The tank has good frontal armor and sports a gun capable Légvédelmű üteg, of zseniális. firing 127 mm shells with good penetration and great damage. Amúgy szerintem akkor lenne OP ez a tank, hogyha azt a gépágyút lehetne használni mondjuk valami, nem tudom, valami olyan helyzetben, hogy hátulról megflankelt téged az LBR, vagy bármilyen könnyű tank, és akkor nem tudom, a lövészed átül a főlövekből ebbe a gépágyúba, és akkor így megsorozza, tudod, mint a Rambo a célpontot. For the in-depth technical details, armor layout, and more information, look out for news on our portal. Okay. Next, we have random events. The first part of our dynamic objects mechanic teased in December. These events will take place in certain areas of the map and will create new objects, which you can use tactically and strategically. Random events will create an environment for the player that evolves along with their battle, giving even our most veteran players a fresh feel to gameplay. Ne. Random events are framed in a red border with a timer notification. You should leave this zone before the timer runs out, or bad things will happen to your tank. For example, a blown up Ez kell ebbe a játékba. Ez kell ebbe a játékba. Random megsemmisülsz, mert ráesik a repülőgép, lebombáznak. Hát igen, ez kell ebbe a on játékba. the map will create debris. Then you can use parts of that debris as cover. Some locations will also feature new containers and concrete blocks positioned there from the start of battle that you can move with you Mi lesz as you ebből a push the játékból, flank. chat? We will continue to work on night battles and dynamic water behavior on maps. We know that players have been eager for both of these, and we will share more information as soon as we can. Details about random events testing as Az part a of kérdés, akkor mi az értelme ennek a videónak, hogyha azt mondják, hogy majd később elmondják. Jó, mondjuk a japán TD-ket bemutatták. the recon missions will come soon, so be ready to give us your feedback. I hope you enjoyed the features that we just saw, ladies Ez and gentlemen. minden. And let me assure you Ja, nem. that there's more really good content coming Szerencsére your way. nem. Oké, jó As van. of right now, it's a bit early to talk about it because it's obviously still in development and a lot of changes are happening in the meantime. So it would be a bit unfair to give you already an overview. But I have also good news. Hát azt írták, hogy igazságtalan lenne. Ja, valóban ezt mondta el. In Jó April, the next kérdés. episode of this new series is already planned, and we are working on to write you more details on what we are cooking for you. By the way, just something I need to share with you.
A couple of years ago, when I was still in community management, there was one feature the Germans back then always asked for, and these were night maps. And I'm really, really excited about this coming our way, because I really share the passion about night maps. De már régen megcsinálták egyébként az éjszakai térképeket, már rengeteg térképen volt konkrétan Halloween játékmód, szóval nem tudom, ez az éjszakai játékmód miért egy ilyen hatalmas nagy boom a Wargaming számára. Már 2016-17 környékén voltak olyan csaták, olyan játékmódok, ahol például ez a Leviathan esemény, ahol éjszaka kellett harcolni a szörnyeteg ellen, meg ilyenek. Szóval, hello? I've seen it in other games. It's really, really cool, and I think it will be a lot of fun to play. So enough about my passion for night maps. Obviously, there's more features that we are currently working on with the dev team, and a lot of focus obviously is also dedicated to reoccurring game modes such as Steel Hunter and the Onslaught mode. Those game modes are the backbone of World of Tanks and constantly need improvement, and obviously we are doing this for you guys. Például lehet nagyszavadászban egy fejlesztés az, hogy nem kezd el random besárgulni, majd vörösödni a terület, hanem azt mondaná a Wargaming, hogy beteszünk oda egy számlálót, és látod, hogy a terület, ami besárgult, az mikor fog átváltani vörösre például. Azért ez már... At the same time, like in any other MMO, fejlesztés lenne very szerintem. important and something we are dedicating a lot of time and resources to as well. So let's have a look what we prepared here for you. First, let's share some details about Steel Hunter Reborn, a variation on the classic mode with faster paced action, respawns, and even AI. We're working on a mechanic that will allow players to respawn in a safe location, giving players an opportunity to get their bearings before... Várjatok, azt akarja mondani a Wargaming, hogy eddig nem botok ellen harcoltunk. Hoppá. getting back into the Jó, tudom, action. gonosz vagyok. Should you find yourself struggling to level up quickly, or maybe you're just a cautious player, we are also planning to reduce the gap in power between the levels. That should give you the confidence to seize the moment and secure that much needed damage and loot. Amúgy ennek van értelme, tehát ha mondjuk te egy 4-es szintű tankkal találkozol egy 5-össel, ezt nem mondom, nincs esélyed, de valószínűleg megszívol, vagy 4-essel 6-ossal találkozol, nem egy rossz ötlet, meglátjuk. Az a kérdés, hogyha azt eddig így tervezték, akkor ha már van acélvadászat, akkor miért nem változtatták már azonnal meg? Na mindegy, ők tudják. Additionally, the heal ability called Recovery has also been reworked to better support players as they fight it out on the battlefield, meaning you shouldn't be afraid to really keep your hit points topped up, if it makes tactical sense, of course. Aha, jó, oké. Altogether, you can expect Steel Hunter Reborn to be an easier version of Steel Hunter that's just as competitive and fun, a mode that you will want to play time and time again. To further encourage it, Nekem annyira nem áll össze egyébként, mert azt a vadászatnak ugye az adta meg eddig a feelingét, hogy egy hiba és vége a dalnak. Most azt mondják, hogy lehet majd hibázni, agresszívabban játszhatsz, ugye újjászületsz, meg ilyenek. Szóval hát kíváncsian várom, hogy ebből tulajdonképpen a Wargaming mit hoz ki a végére. we will be making changes to armor layouts. Mert jó, mindjárt megy a videó, csak annyit erről, hogy van a Warzone például. Ugye az alap Warzone-ban ez a Reborn, ez az újjászületés opció amúgy tök menő, de amikor túl van tolva, például ugye a Reborn a Warzone-ban úgy néz ki, hogy a csapattársaid vagy visszahoznak, vagy pedig a gulág megnyerésével visszatérsz. De ott is volt egy ilyen Reborn játékmód, és szerintem a Warzone-nak az nem tett jót. Én nem szerettem azt, hogy kis térképen kellett játszani, és az emberek mindig visszajöttek, az elvette az élményt. Szóval lehet azt mondja a Wargaming, hogy ez majd javít a játékélményen, de valamiért nem tudom elhinni. And armor screens, as well as improving the auto-aim feature and adjusting shells, which should make dealing damage on the move that much easier. The Onslaught game mode will make an appearance repeatedly through 2023, starting with a relaunch of the Season of the Griffin, with a new, mode-specific progressive style and various quality of life improvements based on player reactions to the first episode.
Relaunch of Season of the Griffin will see changes to the progression system for victories, making the missions easier to complete and lessen the time you wait before receiving rewards. We will also introduce new maps to the map pool. Jaj, ennyi volt az onslaught, oké. Hát ez nem volt túl sok információ. Azt hittem, hogy elmagyarázzák, hogy ezt tervezzük, azt tervezzük. Hát ez most nem volt túl sok információ, Wargaming. Airfield and Glacier. All maps will be continually balanced throughout the year. We used a lot of data and player feedback from the first onslaught to rebalance the perks to increase the variety in tactics and tanks chosen in the game mode. Jó, elnézést, van még tovább. Azt hittem, hogy le is tudták az onslaughtot ennyivel. We will also remove the ping limit for players in super platoons and increase ping limit for players in general, making coordination easier. Additionally, we will remove the limitations rank matching in a super platoon and make sure super platoons do not meet solo players. Throughout spring, Ugye, az volt a rendszer ennek. Ha bementél ugye egy 7 fős szakasszal vagy csapattal ugye sokkal inkább játszani rohamjátékmódot, és nem volt a szinteden olyan ellenfél, akivel harcoltál volna, vagy senki más nem tolta a csapatban, csak ti, akkor ugye bedobott benteket randomok ellen, hát azt meg nyilván lehoztátok, mert ti tudtátok, hogy mi a terv, az ellenfél meg ugye 7 random volt, akik mentek össze-vissza a pályán. we will be testing internally additional mechanics for Onslaught. Player sentiment and data will be at the heart of the changes and balancing throughout the year. With a large update of changes like qualification battles expected in autumn, more detail on those coming later. And finally, azt mondták, hogy valószínűleg kapunk egy hasonló roham szezon, mint amilyen volt tavaly, viszont a ranked az csak majd ősszel érkezik, szeptemberben, októberben, ha jól sejtem. Hát legyen. Frontline should return in the middle of 2023 for those who want to grind their tier 8 tanks. Magyarul valamikor nyáron. Or credits. Firstly, we have been hard at work optimizing the game mode in order to improve both stability and performance for most players. There will be a brand new desert map called Fata Morgana, and as you can see here, it's a very beautiful map with some cool map locations that are. Egyébként erről a térképről írtam nektek, az eSport egyen van egy galériánk, 20 játékbeli fotó erről a térképről, elég jól néz ki both unique and beautiful. At least amúgy igen, eléggé sok benne a blabla. Szóval ez egy olyan roadmap, hogy már azt mondják, hogy majd ez lesz. Igazából olyan érzésem van, elismétlik azt, amit decemberben közzétettek videó formájában. we think so. The main goal for this map was to improve and increase play between the lanes and give players a feeling of a truly huge map with lots of action. The Craftwork map has also seen extensive rebalancing, which was tested recently on Common Test. All these changes will balance the win chance for both teams by increasing the cover in key locations for both attacking and defending. Ezen a térképen nagyon könnyű volt védekezni. Azt hiszem, és támadó oldalról ritkán nyertél. Gondolom, hogy szeretnék a támadókat segíteni. We will also relocate key objectives in order to balance how easy they are. Mondjuk őszintén szólva, engem ebben a játékmódban az, hogy a végén lehozzuk a csatát, hogy elveszítjük valahogy, sem tudott érdekelni. To attack or defend, depending on the zone. You can expect various quality of life improvements the next time you see Frontline. For instance, battle reserves will now upgrade simultaneously across all 3 slots. For every player that earns the rank of general in your team, limited to a total of 10, every player in that team will gain a bonus to their tank characteristics. Once more, this is just a quick peek into the future of Frontline, and you can expect more nagyon gyors betekintés volt details egyébként. about the mode Ez egy szuper gyors betekintő volt. as it comes closer to release. Welcome back. Now let's talk about the one-off events that we are working on as well, such as the Fun Event platform and some of the other seasonal events that we are working on. One of them being the Waffenträger event, which is my personal favorite, simply because I'm biased here. And when I hear myself saying Waffenträger, it sounds actually very odd to me. I should say Waffenträger. That's the only way how to pronounce it. Enough of the Waffenträger. That's for later this year.
Now let's have a look what else we are De úgy reworking. tudom, hogy ugye a németben azt mondja egy A betű, és azon a kettős pont, hogy az Waffenträger, szóval szerintem is így kell kiejteni. Hogy mondják, Waffenträgernek mondják még? Waffenträger. Jól mondja az ember. And rebalancing in order to improve our favorite game. We plan to have continual vehicle rebalancing in 2023. As you have seen already from our common test, we're starting with a focus on improving out-of-meta tanks to make them more popular and appealing to play, as well as balancing those vehicles that data shows are currently overperforming slightly. You can check out the article on our Chat. A Progetto túl OP. Azt mondják, túl OP a Progetto, túl OP a Standard Béla. portal for Egyértelmű. more details about these current balance changes. You can be sure this is not the last set of vehicle rebalancing we'll see in 2023. This is just the first wave of the year, with more potential changes in the future based on observations and evaluations. Azt hiszem, hogy ott lesz még ugye a Type Heavy, a Batchet, amit még ugye balanszolni fognak, az IS-3, meg még rengeteg tank. Igen, az AMX 65T az egy túl OP tank. Le kell nerfelni. Túl OP. Of vehicle performance. Zseniális. Finally, the crew rework will be introduced in 3 main stages. In stage 1, we will convert all skills and perks into a single perk system, and we will rework and rebalance those perks, as well as introduce. Egyébként nagyon sokan ki voltak akadva azon, tudjátok, hogy a Wargaming a legénységi képességek 2.0-át megcsinálta. Nem az volt a baj vele, szerintem nem az alapkoncepció volt a gond, hanem az, hogy voltak olyan képességek, amik túl teljesítették a már meglévőket. Szóval nem tudom, hogy a példában szereplőek mennyire végleges megoldások a Wargaming részéről, de azt gondolom, hogy a legfontosabb az lesz a legénység 2.0-val kapcsolatosan, hogy a már meglévő skilleket ne tudják überelni az újak. Szóval azt gondolom, egész addig, ameddig ezt így a Wargaming megcsinálja, addig nagy baj nem lehet. New ones. Our aim is to give you more options towards perk selection. Na hát igen, mondjuk ezeknél az improved dolgoknál azért lehetnek problémák, az updated dolgok is problémásak lehetnek, hát meglátjuk. That better suit your ability. Legyen például itt van kapásból ugye ez a hanglokátor. 5%-kal csökkenti ugye aztánnak a hatását, meg ilyesmi. Szóval pont ezt mondtam még egy fél perccel ezelőtt, hogy pont ez az, ami nem kell. Tehát tök jó, hogy kapunk egy olyan rendszert, ahol egy Manticore tud annyira skilles lenni, mint mondjuk, nem tudom, egy Panzerwagen például, vagy egy Maus, vagy bármilyen tank, ami több legénységi tag rendelkezik. A probléma az lesz, hogyha túltolják ezt, és attól félek, hogy túl fogják tolni. Mindegy, majd lesz erre szinten videója a Wargamingnek, majd akkor beszélünk erről. De ez a legfontosabb, mert mondom, én annyi kéne, hogy a már meglévő skillek, azok nagyjából olyanok legyenek, mint korábban voltak, és ne hozzanak be új OP képességeket. Ha ezeket így szem előtt tartja a Wargaming, ebből nagy baj nem lehet. A gond abból lesz, hogy eddig a BIA szerintem 3%-kal boostolt, most 5%-kal fog. Ha tévedek, akkor írjátok meg nekem. Na ezzel van a probléma. And playstyle. Additionally, all perks will now activate as soon as you train them to 1% and become more effective as they train closer to 100%. Ez egyébként a kezdőknek nem rossz opció, meg úgy unblock egyébként ez segít mindenkinek. Nekem például a free-to-play fiókon ez segít majd, nem is keveset. In stage 2, we plan to overhaul and improve the user interface, making it easier for you to work with your crew and manage your barracks. We are sure that old and new players alike will appreciate this change. Lastly, in stage 3, we will remove below 100% training levels for crew when being trained and retrained. Gyorsan ránéztem, valóban 5% eddig is,
akkor viszont valamilyen más szempontból van fejlesztve az a képesség. More details about Stage 2 and 3 will be Gyorsan rákerestem, utána néztem. Valóban jelenleg is 5%, akkor valamilyen más szempontból fogják fejleszteni, majd meglátjuk. announced as we get closer to their updates. But we know many of you have had questions about planned crew changes in 2023. Now, let's talk about what you can look forward to in the next episode, starting with more details on the new gun mechanic, autocannons. Based on the comments in the last video, we want to clarify that it's not going to be an activation of the machine guns on the tanks, but a brand new gun mechanic. Furthermore, we plan to announce the new line of British wheeled medium tanks that will have one speed mode and move slower than current wheeled vehicles. More details will come about this brand new type of medium as we get further on in the year. That's all from me for this episode of Roadmap Highlights. Miért? Az emberek 2 dolgot utálnak ebben a játékban. Az artikat és a kerekes járműveket. A Wargaming azt mondja, hogy lenne, ha behoznánk új kerekes járműveket. Egészen zseniális. Wargaming 200 lyukban tolja. I'll now pass you back to Michael. Thank you, Tankers. I hope you are as excited as we are about the features. Hát azok vagyunk, izgatottak. Na jó van, majd írjátok meg, hogy erről mit gondoltok. Én egyelőre nem tudok szóhoz jutni, szóval én erre semmit nem mondanék egyelőre.